Hát most megint egy érdekes pillanat, hogy nem a te műfajod, de hát ha elvarázsolnak, rock következik, jó? Úrok közé csapunk, ráütünk a dobokra, jön egy nagyon menő zenekar. Kicsit különcnek számítunk a többi zenekartól. Mindig ilyen hangos? Igen. Szólok nekik én, jó? A mai zenei stílusok nekünk egyáltalán nem tetszenek. Eltörölték a régi hangszeres zenét, ami minket nagyon zavar. Fiú! Első lecke, tanuljunk meg halkan zenélni. Mi nem garázsban próbálunk, hanem egy fodrászatnak egy kisebb szobájában. Ez a Gerencsér családnak a háza. Patrikéké? Igen, igen. Mielőtt próbaterem volt, ez egy kozmetika volt. Amikor itt próba van Patrikéknek, akkor itt is alszotok? Mindig. Nálunk nagyon el szokott szabadulni a pokol. Jó! Húzós. Általában kimegyünk bandázni a fiúkkal a parkba. Gyerünk játszolni! Az az álmos! És akkor úgy el vagyunk, tehát így együtt beszélgetünk, hülyéskedünk, meg ilyesmi. Normálisak vagytok, ne! Elég különbözőek vagyunk, mind zeneileg, mind pedig személyiségileg. Patrik az mindig az, aki próbán csönd van, és amikor valami nem tetszik neki, oda mond valamit. Viktor a legőrültebb ember. A Bence a csajokat intézi, hogyha éppen erről van szó. Ám a sokos, kitűnő frontember és kitűnő tanuló. A ruháinkat gyakran különleges helyekről szerezzük be, mert hát sajnos ilyeneket már nem lehet az egyszerű boltokban kapni. Atya úristen! Ez az igazi rock'n'roll. Hülyeség ezerre. Akárki akármit mond, mi azt azért megveszik. Na, akkor most elkezdődik a komoly munka, gyertek! Állj, fiúk, bocsánat, egy kis szünet. Kedves Young Rebels zenekar, tudjátok, hogy vannak tanárok, akik foglalkoznak veletek itt a kismenők alatt. Az én csapatomnak az egyik fontos tagja Urbán Orsi. Sziasztok. Aki, hát nem csak a zenével, hanem kiemelten az énekkel foglalkozik. Én ahogy elnéztem, szerintem nagyon jó fej, úgyhogy nem fog velünk szigorkodni. Nem tudom, tudjátok, hogy melyik számot fogjátok játszani? Amerikai előadó, igen, egy zenekar. Bon Jovi, hallottatok róla? It's my life! It's my life! Örülünk neki, hogy, hogy ezt kaptuk feladatnak, mert meg tudjuk benne mutatni ugye, hogy ki milyen vokálban. It's my life, it's now or never. Az ének rész az elég nehéz, a refrénnél van is egy magas rész, de áthideljük ezt a problémát. Ne felejtsétek el, hogy ne csak az legyen, hogy ordít a zenekar, tehát nem a hangerő a fontos, hanem az energia. It's my life. Hú, ja, jó van. Jó, oké, jó. Jó, nagyon jó ezt. Gyorsan végignéztem azért a srácokon, hogy most milyen ruhába jöttek. Utána megérkezett a stylist, és gatyába ráztam őket. Jó, de nem, azért ez a bogaras póló, ez menő. Azokkal a ruhákkal csak engem szórakoztattak, Nóri. Jó, hát mondjuk a tiéd az egész visszafogott lett a mai napra végül. Abszolút, ez a díszkalauszerkó, vagy nem tudom, hogy hívjam. Na, de nem sajnálod egy picit, hogy nálam van a rockzenekar? Azért ez, nem? Amikor négy fiú elindul bandázni. Srácok, imádlak titeket, ezt tudjátok, de én egy diszkólány vagyok sajnos, ezt kell, hogy mondjam. Ennek ellenére, amikor beindul az úzás, akkor én sem bírok magammal, úgyhogy remélem, hogy ez ma is eljön ez a pillanat, hogy föl akarok. Eljön, ez egy speciális helyzet lesz végül, és a Bon Jovi az a diszkónak, meg a rocknak a keveréke. Ezt a fiúkkal is megbeszéltük, úgyhogy mindent meg fogtok kapni, minden oké? Okay? Begyakoroltatok rendesen mindent? Tehát ahogy ez elvárható. Ahogy ez elvárható, jó, egyébként sok munka van benne, tehát nem olyan egyszerű, mert itt ugye kórusba kell énekelni, van egy speciális hangszer, ez a szájgitár, az menni fog, Patrik? Persze. Na jó, nagyon kíváncsi vagyok. Cool. Lepjetek meg engem is, hát akkor következik a színpadon a The Young Rebels. Song for broken hearted.
Young Rebels! Bravo! Na jó van, én meg oldalról figyeltelek titeket. Gyere, Viktor, meg akarlak ölelni titeket. Megcsináltátok, jó van. Nekem tetszett a vokál, meg minden szépen. Nagyon sok mindent megcsináltatok, amit beszéltünk. Jó voltál most. Na, kedves zsűri, Anita? Én nagy Bon Jovi rajongó voltam. Én kim voltam még annó a szigeten, és nagyon közel, már nem úgy, mielőtt valaki félreérti, láthattam őt, és én teljesen egy kicsit visszajött nekem ez az érzés. Én nagyon vártam, hogy ma ti gyertek. Egy picit a lázadást hiányoltam ebből az egészből, ami a múltkori produkciótokra jellemző volt. És a dal vége felé kezdtetek felengedni, de ettől függetlenül ti egy igazi rockbanda vagytok, elképesztő, amit tudtok. Imádom, hogy a Viktor és a Patrik így összejátszik, a gitárszólótól én elaléltem, és drága Álmos, tehát ahogy a végén úgy rám mutattál, tartsd meg ezt a jó szokásod! Levettél a lábamról. Miről szól a rock and roll, hogy levegyük a lábukról a lábukat? Tehát ez, ha sikerült, akkor különösen baj nincsen. Fiatal gyerekek vagytok, és ezek hatalmas nagy rockstaroknak a nótáját nyomtátok el, szerintem szinte kifogástalanul. Izgultatok nyilván. Én nekem nem zavartak ezek a dolgok, én nagyon jól éreztem magam. Hát igen, szerintem is 14 az átlag életkor a zenekarban, nem annyira rossz, hogy el tudják így játszani ezt a számot. Nagyon helyesek vagytok, nagyon szeretünk titeket. Én különösen köszöntöm Patrik jobb arcát, amit most az új haj miatt életemben először láttam. Először azt hittem, hogy ez egy új fiú. Rendben van a szájgitározás, nagyon jó irány, hogy a klasszikus rockgitárnak ilyen kis nyúlványait is behozzátok. Ha igazi rock szívetek van, akkor mentek a magatok útján. Kati? Itt van egy nagy mogul dal, és ne féljetek a saját fiatal vadságatokat, a saját fiatal zenei ötleteiteket, egy kicsit a másságot, amit ti már mások vagytok, mint azok, akik még ezt eredetileg csináltak, beletenni. De egyébként az az erő, az nagyon keményen, tényleg ösztönszinten, zsigerszinten bennetek van. Kérjük szépen a pontszámokat, most Bencétől kezdjük. 22 pontot adok. Ez jó, Anita. 22 pontot adok. András. 19 pontot adok. Köszönjük szépen. Kati. Én is 19 pontot adok. Köszönjük. Mennyit rokkoltunk össze a zsűritől, nézzük meg. 82. És akkor nézzük, hogy a közönségnek hogy tetszett ez a Bon Jovi dal a Young Rebels-től. Anyukák, 18. Na, egy kicsit többre számítottam. Apukák, 22. Köszönjük. Nagyszülők, 24. A ti korosztályotok hogy beszavazott? Gyerekek, onnan meg 25, a maximum megvolt. Köszönjük szépen! Ugye látod? Ez a lényeg, ez a lényeg. Saját közönségetek megértettétek ezt. 171 pont! Szuper jó volt! Menjetek hátra, csatlakozzatok a többiekhez, és hajrá! Rock nagymamák, rock nagypapák, hogy beindultak? Nagyon menő volt. Nagyon irigyeltem tőled, Anita, hogy neked küldte Álmos a végén ezt. Gondolkozz el ezen, Nórikám. Kicsit a szélén ültem, de ez lehet az egy. Komolyan mondom, tudod, milyen nehéz érzés? Soha nem volt még velem ilyen, hogy soha életemben nem vezettem így műsort, hogy ennyire megérintett volna, hogy mi történik a színpadon. Komolyan. Tehát, hogy mindig érdekelt, meg mindig most már de nem, hanem az, hogy a gyerekeimre, és 19 pont, és azt mondják, hogy máskor, meg nem, de most komolyan, kicsit lelkileg megterhel a dolog. Na jó, menjünk tovább.